Nagyon hiányzott ez a játék. Az elmúlt napok nem voltak olyan egyszerűek, mondjuk így. Bocsi, csak közben lenémítom itt a telefonomat, mert de kelljen már kivágnom a hangját. Szóval sok volt a meló, kevés volt a játék. Annyit csináltam összesen, hogy egy-két mellékküldetést így lenyomtam, hogy ne legyen olyan hosszú a lista, de nem volt energiám rögzíteni, meg hát nem is annyira érdekesek ezek a mellékküldetések. Meg ugye nem végigjátszás ez, hanem csak simán gameplayt szerettem volna ebből bemutatni, úgyhogy attól függetlenül, hogy én ebből még jó sokat fogok játszani, már nem biztos, hogy ezt fogom feltölteni majd YouTube-ra, hanem inkább oda mennek más játékok. De azért még egy kicsit haladjunk itt a küldetésekkel. Meg ugye ott tartottunk, hogy vannak ezek az adottságok, egy csomó pontot szétosztottam már, hát a fene se tudja, hogy ez most jó vagy rossz, amikre költettem. Itt ez a tovább tart a láthatatlanná tévő főzet, meg ilyesmi, ez biztos, hogy hasznos. Meg jó valamire, én inkább sebzésre mennék rá, meg miért akarnék én láthatatlan lenni, atomot akarok dobni a bestiákra, nem? Ezt tanultuk. Igen, ilyet még nem tudok csinálni. Igen, ez jó lesz. Minden alapvarázslatot akkor fejlesztettünk. És akkor ott tartottunk, hogy főküldetéssel megyünk tovább. Nappal van most, vagy este van most, vagy mi van most, meg hol vagyok most? Én már egy addig jutottam el, ott mentettem el, hogy ez a mellékküldetés, ez a szerelmünk lapjai, az ennél a hídnál indul, legalábbis erre tippelek. Mert van egy térképünk, és a térképben itt van egy csomó fa, itt van egy ilyen kapu, ezt jegyezzétek meg nagyon, ezt a képet. Ez mint egy kisváros lenne, ez meg egy híd. Na, az erdő szerintem a tiltott rengeteg. A kisváros az az, hogy ugye a kisváros felé, ahogy megyünk, ott a Roxmort felé, az már mit tudom én, melyik irányba van. Honnan jöttem, hova megyek? Mindegy. Itt van ez a kapu. És itt van ez a híd. És ugye ott az volt, hogy ahol a gyertyák vannak, ott gondolom el kell sütnöm ezt a varázslatot. Na de hát én itt már föl szaladgáltam egy 5 percet, hogy bementem a tiltott rengetegbe, még pókokkal is találkoztam, de semmi nem történt. Aztán eszembe jutott, hogy mi van, hogyha ehhez sötétnek kell lennie. Aztán most meg eléggé nappal van. Úgyhogy lehet ebbe várakozni egy kicsit ebbe a játékba? Térkép. F várakozás. Ott van, emlékeztem, hogy valahol láttam. Napszakot váltani? Igen, szeretnék. Akkor remélhetőleg itt este lesz. Ó, ez ennyire egyszerű lett volna. Édes Istenem. Na mindegy. Lumos. Feltéve, ha ugye itt van amit keresek. Ott van. Enchanted candles. Wonder where they're heading. Hát sehol nem tartanak. Ezek itt állnak egy helyben. Jó, befelé a rengetegbe, oké. The candles seem to be leading into the forbidden forest. Remélem nem kell sokáig követni őket.
Itt ugrálnak ezek itt össze-vissza. The treasure must be nearby. I suppose a picnic in the Forbidden Forest could seem romantic to some. Treasure hunting suits me. Kincskeresősál. Hát ez nem volt egy nagy küldetés. Ez abszolút nem volt egy nagy küldetés. No, akkor nem is baj annyira. A kripta árnyékában, vagy a szükség szobája. Kezdjük ezzel? Idézővarázslat, evapores, idézővarázslat. Jó, oda megyünk. Oda megyünk. Nem úgy volt, hogy a térkép? Ó, de. Igen. Ott vagyok. Roxford. Itt árnyékában a szükség szobája. Igen, ide szeretnék eljönni. Talán ez lesz a legközelebbi hoppont. Revelio. Ó. Itt ne felejtsük szegény macskát. Gyűjtögetni kell ezeket a lapokat is. Revelio. Mert még nagyon sok hiányzik. Hát ide nappal kéne fölmennem. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Na hát. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Tudja fene, mi van oda benn. Menjen csak ő. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Revelio. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Úgy jó sok Deep, mindent lehet. Professor. The house elf I was speaking to in Összeszedni, my nem? classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away.
Ez már nagyon bonyolult, itt már 3 szimbólum is volt. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Most melyik volt ez? Ez volt ez? Igen. Excellent work. Na hát. You'll note that you are now in possession of Moonstone. Hát ez a varázslat We shall nekem nagyon discuss bejön. its uses later. Let's move on. Vissza lehet kapni vajon valahogy ezeket a székeket? Where in Merlin's name is that elf? Revelio. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Revelio. Dolgok, itt már vannak dolgok. Accio. Ez arra egy valahol föl tudjak ugrani? Oda kellett volna, ugye nem kellett volna ennyire elhúznom. Revelio. Ja, nem ez. Accio. Gyere vissza. Na, jó, azért lehet tologatni is egy kicsit. Oké, jó lesz, jó lesz. Nem kellett volna a világ végéig elrángatnom, mert szerintem ide lehet felugrani. Igen. Párbajozó kesztyű. Revelio. Nincsenek levelek, vagy milyen nem levelek ezek a lapok. Ott is van egy ilyen zsák. Hogy tudok fölmenni ahhoz a zsákhoz? Ugyanezzel a... Revelio. Nem. Accio. Úgy látszik, nem ezzel tudok följönni ide. Na hát, pedig nekem kell az a zsák valahogyan. Ezzel nem tudom leszedni a zsákot onnan föntről. Accio. Nem. Erre meg nem tudok fölmenni. Hát akkor ott kell hagynom azt a zsákot. Úgy tűnik, na mindegy, ne húzzuk ezzel az időt. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Revelio. No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! Szétesett szegény. Accio. Fordítva. Ja, csak meg tudom nyírni. Nem, akkor... Revelio. Nagyon sok a kacat itt egyébként. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio.
Eléggé csak egyfelé lehet jönni amúgy. Biztos nem What was véletlen. that? Was that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Accio. És itt mi volt? Volt itt még valami. De azok már ott bent vannak. Revelio. Na hát, hogy tudok oda menni? Itt át lehet mászni? Nem úgy tűnik. Fölfelé kéne itt is próbálkozni. Lehet, hogy azzal ki tudom bontani a falat. Vagy falat, ezt a deszkát. Nem, úgy látszik, azt sem tudom kiszedni. Pedig ide be kéne jutni valahogy. Ott van egy láda is. Accio. Nem akarok bejutni oda. Ó, megint megteltek a felszerelési helyek. De ezt még föl tudtam venni, ugye? Felszerelés. Köpenyés talár. Igen, föl tudtam venni. Revelio. I hope that house elf can find us in here. Ó, az itt egy hoppont lesz. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident. Igen, ezt már hallottuk. Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Ez elég veszélyesnek néz ki.
given yourself quite a canvas to work with. Na hát, micsoda íróasztal lett ott. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Azonosító asztal, az nekem It pont can kell. identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Igen, igen. Na. Nagyon sok ilyen cuccom van. Ó, zseniális, semmit nem kell csinálnom, csak rányomok egy gombot és mindent, You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. ami nálam van, The az desk will be an invaluable azonosítva resource. lesz. Jó, I ezzel imagine the desk of description will come in handy. már hozzát is It will. vettem. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Na, miket lehet megidézni vajon? Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer Abból már egy and csomót easier to összeszedtem. purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study Nem nagyon magical használtam books and ezeket brew potions in egyébként. class. De akkor most ez lesz innentől kezdve a bázisunk? Javítani nem fogunk akkor. Egyelőre azt veszem ki. Hasznos eszközök, azonosítóasztal. A többi az le van zárva, gyógynövénytamból van. Palántázó asztal egy cseréppel. Mi a különbség a tudományos meg a botanikus között? Meg az eklektikus. Meg a gótikus. Ez mind ugyanazt tudja, nem csak különböző stílusban. Hát ennek most neked akkor melyik? Ez az eleje, ugye? Ez. Ó, értem. Hát akkor ide kerülhet. Igazából bárhol kerülhet. Jó, és akkor... Ugye ezeket még nem oldottuk föl. Hú, itt rengeteg atyaég mennyi minden van itt. Akkor legyen ez az eleje. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds.
Hú, itt nagyon sok mindent lehet csinálni, akkor ezen túl ez lesz a Deke will be here bázisunk. to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Köszönöm szépen. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Miért máshol nem használhatom? Jó, hogy sok mindent fogunk majd tudni csinálni. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. Van. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Hát mennyi kell? I have the moonstone you requested, Professor. Ez gyors volt. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration ezeket can be used to megcsináltam. decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Fali díszeket kell föltennem. Nem ezt akartam. Hú, mennyi mindent kaptunk. Megvan az 5. Idéz padló díszeket. Jó, hát olyat is keresünk. Dekorációk. Ez lenne az. Tudományos állólámpa. Aha, ez annak számított. Ez is annak számított. Szobrot még nem tudok csinálni. Bútort, azt se tudok még csinálni. Jó, ez is csak fali dolog. Hát akkor tesszünk le még egy széket. Csak hova tegyem le? Jaj, sehova nem tudom, jó, hát igazából teljesen mindegy, nem, hogy hol teszem le a széket. Good work. Shall we move on? Igen, mindenképpen mehetünk tovább, majd egyszer berendezem szépen. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you Ja to persze, mert én customize átalakító any varázslatról conjured item. beszéltünk eddig. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell.
Most a méretét is lehet állítani. Akkor... Nicely done. Now you're ready for Ez something nagyon a jó. little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. No hát. Zöldek lettek a falak. Quite a difference. Of course, you needn't keep this Na jó, akkor style azt if hiszem, you hogy a don't like it. játékban ez lesz a You can bázis. always ask Deke to change it back. Now you have Ugye learned ennek az a good célja, hogy bit itt a about bázisunk lesz. alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. An even bigger space. How Oh. did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. Hát a If you'd nap like végén itt to lesz egy customize Quidditch the pálya space is. further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Na hát. Szintet is léptünk. Nagyszerű. Tök, hogy van saját bázisunk. És igazság szerint amúgy a játék az rendkívül az elején tart, még hát itt összesen tartunk a kihívások 10%-ánál kb. Meg hát akármit nézek meg, ott mindenből még bőven lehet javítani. Fejleszteni, újat találni, megtalálni. Itt nem volt semmi?